Köszöntöm nézőinket, önök a Panna Televízió híradóját látják, Slajhoz én vagyok, főtém egy néhány mondatban. Több milliós hasznot hoztak a hamis programok, vádat emeltek a pécsi autószerelő ellen. Filmipar, kesztyűgyártás, orgonaépítés, látogatása a kreatív ipar kulisszái mögött Pécsen. 20 éves a Pécs Baranyai Hospice Alapítvány, az Orvosi Egyetem aulájában ünnepeltek. Belső utca, bérházak, kockaházak, festőszakos hallgató kiállítása a Kemence Bolíviában. Jelentős vagyoni hátrányt okozva elkövetett szerzői jogok megsértésének büntette miatt emelt vádat a pécsi járási ügyészség egy pécsi férfi ellen, aki autószerelő műhelyében illegális szoftvereket használt. Ennek a bűncselekménynek a büntetési tétele elérheti az 5 év szabadságvesztést is. Az ügyészség azonban javaslatot tesz, ami sokkal enyhébb, ha a vádlott beismeri bűnösségét. Autószerelők mestervizsgáján készültek ezek a korábbi felvételek a pécsi Angster József szakképző tanműhelyében. Itt természetesen jogtiszta forrásból származó szoftvereket használnak a diagnosztikai berendezéseken. Nem úgy, mint az a nyugdíjas korú autószerelő, aki a saját szervizében hamis programokat telepített a gépeire. A pécsi járási ügyészség szerzői jogok megsértésének büntette miatt emelt vádat egy pécsi férfival szemben, aki a vállalkozásában illegális programokat, szoftvereket használt. A vádirati tényállás szerint a férfi egyéni vállalkozóként működtette autószerelő műhelyét, ahol a műhely számítógépeire illegális szoftvereket, illetőleg programokat telepített. A vállalkozó 2019-től kezdődően a meghibásodott autók hibáinak szűrése céljából több olyan szoftvert telepített a műhely számítógépére, melyhez nem volt jogosultsága, illetve a szoftver használati díjat sem fizette. A szoftverek többségét kizárólag az adott márkához tartozó márkaszerviz szerződéssel rendelkező partner kaphatta meg, így annak használatára a vádlott nem volt jogosult. 2023. októberében az adóhatóság munkatársai egy ellenőrzést folytattak le ebben a műhelyben, amelynek során megállapították, hogy illegális programok vannak feltelepítve. Összesen 5 jogtulajdonosnak okozott vagyoni hátrányt, ezeknek az összege a 180 ezer forinttól a 38 millió forintig terjed, összesen közel 60 millió forint vagyoni hátrányt okozott a vádlott ezen illegális szoftverek, programok telepítésével, illetőleg használatával. Ennek a bűncselekménynek a büntetési tétele 1 évtől 5 évig terjedő szabadságvesztés. Előkészítő ülést is tartanak ebben az ügyben. Ennek lényege, hogy bizonyos feltételek mellett tárgyalás nélkül hozhat ítéletet a bíróság, az ügyészség által meghatározott büntetést kiszabva. A vádiratban az ügyészség, amennyiben a vádlott a bűnösségét elismeri, indítványt tett az előkészítő ülésre, mégpedig ebben az indítványban az szerepel, hogy felfüggesztett szabadságvesztést szabjon ki a bíróság vele szemben. Mivel a nyomozás adatai szerint 60 millió forint vagyongyarapodást ért el a vádlott a hamis szoftverekkel, ezért vagyonelkobzásra is javaslatot tesznek. Ennek értéke mintegy 44 millió forint. Pécsi kreatívipari backstage túrák, ezzel az elnevezéssel szervezett esemény sorozatot a pécsi önkormányzat. A Design Pécs 2024 keretei között akarják bemutatni, hol készülnek azok a termékek, tartalmak, amik az iparágban működő pécsi cégekhez köthetők. A Pécs City Studios eszközét mutatja a producer a látogatóknak ezekkel a több 10 milliós technikai berendezésekkel profi filmes munkákat tudnak végezni itt. 2 éve nyitottunk ki, és film hang utómunkával foglalkozik a stúdió. Nagy részben amerikai és angol filmeknek csináljuk a hang utómunkáját. Most már majdnem 2 éve nyitva vagyunk, kb. 8, azt hiszem a 9. filmet fogjuk elkezdeni hamarosan. Ez ugye abból áll, hogy a teljes hangot mi rakjuk össze a filmhez, amihez professzionális stúdió eszközök vannak, amik kb. Megtalálsz Hollywoodban is.
Egy film részletet is bemutattak az érdeklődőknek, aminek a hangsávjait itt rakták össze. Szerzői jogi okokból azonban ezt mi nem mutathatjuk be, de a producer elmondta, mit is hallhattak, láthatnak a vendégeik. Ez a legutolsó film, amin dolgoztunk, ezt úgy hívják, hogy The Morrigan, és ez egy angol horrorfilm produkció. Ugye ezzel volt a legtöbb munka, mivel nagyon-nagyon-nagyon sok részből áll. Egy horrorfilm az sokkal komplikáltabb, mint mondjuk egy dráma, ahol csak autóhang, pár lépés, ez az. De egy horrorfilmben nagyon-nagyon van, amikor egy sikítás, egy szörnynek az üvöltése az 10-15 hangból áll össze, és ezt fogjuk megmutatni. A stúdiólátogatást az önkormányzat szervezte a Design Pécs program hét részeként. Pécs és a kultúra az már gyakorlatilag egybefort a déli régiók kulturális központja Pécs. A Pécsen nagyon sokan fogyasztanak kultúrát, nagyon sokan rendszeresen fogyasztanak kultúrát, tehát múzeumban járnak, színházba, divat bemutatókra, tehát minden, ami kultúra, az tényleg érdekli a városlakókat, és nekik akarunk kedvezni azzal, hogy most egy kicsit máshogy mutatjuk meg a kultúra helyszíneit. Ezért szervezték meg a Design Pécs 2024-re a Pécsi Kreatív Ipari Backstage Túrák elnevezésű rendezvénysorozatukat. El akarjuk vinni az érdeklődőket a kulisszák mögé, és ott bemutatni, hogy mik történnek, mit zajlanak. A másik fontos szempont az volt, hogy egy ilyen kulturális termék megszületéséhez ugye szükség van a kreatív iparra is, és őket annyira nem ismerik a városlakók, de nagyon fontosak egyrészt a kultúra szempontjából is, másrészt pedig a város gazdasága szempontjából is, és most őket is előtérbe akarjuk helyezni. Így a filmipar mellett a nagymúltú orgonaépítő manufaktúra, vagy éppen a pécsi kesztyűgyártás világhíres műhelyébe is eljuthatnak az érdeklődők. A kreatív ipari tevékenységek egyébként a hazai GDP 8-10%-át jelentik évente. Rövid híreink következtek. A képviselőtestület döntése értelmében a 16 év alatti diákok ingyen utazhatnak a mohácsi helyi járatokon. Az ezzel kapcsolatos kiadásokat az önkormányzat megtéríti a járatokat üzemeltető Volánbusz ZRT-nek. Az érintett diákok ingyenes utazásáról a képviselők a ciklus utolsó ülésén határoztak. A gyerekek utazását érintő döntés előzményeihez tartozik, hogy korábban egy új járat indításáról is határoztak, ami a távolsági autóbusz pályaudvar és a Brodarics iskola között közlekedik. Ennek főképp nem a mohácsi, de itt tanuló diákok szempontjából van fontos jelentősége, mivel közülük sokan távolsági buszokkal érkeznek a környező településekről, és az új járattal könnyen juthatnak el az iskolájuk. És vissza. A díjmentes utazáshoz a személyigazolvány vagy diákigazolvány, vagy a diákigazolványt helyettesítő QR kódot tartalmazó igazolás felmutatása szükséges az autóbuszokon. Rendkívül fontos beruházást hajtott végre a Mecsekerdő ZRT a Baligeten. Olyan hűtőházat fejlesztettek ki és építettek fel, ahol az őshonos tölgyek szaporító anyagát, azaz makkokat tárolnak majd. Ezen makkok segítségével menthetik meg a hazai tölgyeseket a kiszáradástól. 60 tonna makkot 0-2 Celsius fok közötti hőmérsékleten 444 négyzetméternyi hűtőházban tárolnak azért, hogy a megfelelő időpontban és megfelelő helyre tudják majd ültetni azokat. Így sokkal jobb és nagyobb az esély arra, hogy kifejlődjön belőle egy szárazságtűrőbb példány. 20 éves jubileumát ünnepelt a Pécs Baranyai Hospice Alapítvány, az elmúlt két évtized emlékeit idézték fel az es során, segítve a gyógyíthatatlan betegeket és családjaikat. A megemlékezést követően verses dalos műsorral ünnepeltek. A Baranyai Hospice Alapítvány 20 éves jubileumi programját a PTE EOK dr. Romhányi György aulájában rendezte meg. A bordalok, novellák és zenei műsorok mellett az alapítvány kurátora, aki családja révén ismerkedett meg a közösséggel, szintén megemlékezett az elmúlt évekről. Ebben a 20 évben nagyon sok mindent hoztunk létre. A narcisz sétákat a gyerekekkel, mikor ősszel elültetjük a narcisz hagymakát és tavasszal, pedig megcsodáljuk a gyönyörű virágokat, és nagyon fontosnak tartom, hogy itt a városban és a megyében minél többen megismerkedjenek a hospice szemlélettel,
a hospice nem rossz dologról szól, az emlékezésekkel, vagy a hagyományoktól eltérően, ez a hospice az életről szól. Mi azért dolgozunk, hogy az életet méltósággal tudjuk megélni. Baranyában nem volt ismert az elsősorban daganatos betegek hospice ellátása, ezért hozták létre az alapítványt 2004-ben. Nagyon sok munkát fektettek bele ennek az ellátási formának a fejlesztésébe. Mindezt azért, ha valakinek szüksége van rá, részesülhessen a segítségben, mondta dr. Csikós Ágnes, szakmai vezető. 20 év után úgy érzem, hogy ez egy ismert fogalom, és hogy tudják, hogy a hospice ellátás milyen segítséget nyújt gyakorlatilag az ápolók, orvosok mellett, dietetikus, gyógytornász, szociális munkás áll rendelkezésre, hogy az otthonukban segítse a betegeket és a családokat, akik súlyos betegséggel élnek, és otthon szeretnének maradni, otthon szeretnének szakszerű és emberi ellátást kapni. Sikerült megvalósítani céljaikat. Jelenleg a szemléletformáláson dolgoznak, hogy fiatalok és idősek is megismerjék a lehetőségeket a súlyos állapotú betegek megsegítésére. Könyvbemutatóink voltak, filmbemutatóink voltak, sok olyan programot szerveztünk, például a Méltóság mezejét, ami egy szemléletformáló program, ahol a gyerekek, iskolások vettek részt Pécs, hát nagyon sok iskolájából, és örömmel jöttek akár óvodáskortól a gimnáziumban lévő diákokon keresztül, és ez nagyon nagy öröm számunkra, hogy ilyen módon ők is ismerkednek a hospice szellemiségével, illetve azzal, hogy a betegeket hogy lehet segíteni, és hogy ebbe az időszakban nem elfordulni, hanem odafordulni kell a betegek és a családok felé, és hogy ezt tegyük egy kicsikét természetesebbé, hogy ez az időszak egy nagyon fontos időszak, és hogy lehet ezt olyan méltó módon megélni, segíteni, ami mind a családoknak, mind pedig a betegnek egy elfogadható időszak. Misete Attila professzor, a Pécsi Tudományegyetem rektora szerint is nagy szükség van az alapítvány munkájára. Az egészségügy ezen területén az intézmény támogatja a közös törekvéseket. Tudjuk azt jól, hogy a magyarországi szociális ellátórendszer azért hát hagy maga után kívánivalókat, és az öregedő társadalomban egyre többen vannak olyanok, akik krónikus megbetegedésekkel küzdenek, gyakran olyan betegségekkel, amelyekről tudjuk, hogy visszafordíthatatlanok, és a számukra adott gondoskodás, én úgy gondolom, az egyik legnagyobb értékmérője annak, hogy egy társadalom mennyire fejlett, mennyire képes gondoskodni ezekről az emberekről. És én nagyon szerencsésnek érzem magamat, hogy olyan kollégináink vannak, mint Csikós Ágnes doktornő. Én csak egyet emeljek ki a többek közül, és akik időt és fáradtságot nem kímélve hajtják végre ezt a rendkívül felemelő, ugyanakkor meg kell mondjam, hogy sok tekintetben igen-igen nehéz feladatok. A dalok, versek kísérte megható emlékezést, a Mindenki kórus dallamai zárták. Belső utca, ez a címe Csondor Réka, a PTM Művészeti Kar festőszakos hallgatója kiállításának. Konstruált ridegépítészeti környezet, oldottabb figurális festmények egymás mellett. A bérházak és a kockázak szólnak a látogatókhoz. A tárlat a Zsolnai Kulturális Negyed Kemence Galériájában nyílt meg, és november 10-ig látható. Bérházak, kockaházak síkban és térben a Kemence Galériában. A 60-as évek elejétől tömeggyártással felhúzott bérházak, lakótelepek Magyarországon úgy uralják sok város utcaképét, ahogyan a kockaházak a vidéki térségeket. Csondor Réka két festménysorozata a jelenből mesél róluk. Saját életéből merített, amikor nekiállt alkotni. Elsőként a kockaházakat kezdtem el készíteni még 2021-ben. Másodéves egyetemista voltam akkor. És akkor még egészen friss volt az az élmény, hogy én faluból városba költöztem, mondhatjuk így is, ugye Zala megyéből Pécsre, és teljesen más ugye az utcakép egy vidéki környezetben, mint egy városban, és amikor hazafele ingáztam busszal, akkor döbbentem rá egyébként, hogy
hogy ezek a kockaházak mennyire meghatározzák a környezetünk arculatát. És akkor gondolkoztam azon, hogy ezt valahogy fel kéne dolgozni a festészetben. És hogyan ezeket csináltam, utólag gondoltam arra, hogy jó lenne a panelekkel is foglalkozni. Próbálta méretarányosan elkészíteni alkotásait, a kis kockaházakat az óriás méretű bérházakhoz viszonyítva. Bár maketnek tűnnek, a kockaházakat mégis festményként kezeli Csondor Réka. Próbáltam méretarányosan egymáshoz viszonyítani őket, szóval hát eleve a kockaházak is 100 négyzetméteresek, ezek pedig 10x10 centisek. És hát egy nagy léptékváltást akartam csinálni, hogy így méretben is érezni lehessen a kontrasztot a panelek és a kis kockaházak között, mint a valóságban is. Kisméretű fotókat is láthatunk a Kemence Galéria falán. Ezek képezték a kiindulás egyik alapját. Alapvetően fotók alapján festek, és nagyon sok olyan fotón van, ami kukába kerül, olyan szempontból, hogy végül nem dolgozom fel őket a festészetben, és érdekesnek találtam azt, hogy most ezeket is megmutassam a festmények mellett. Csondor Réka, a Pécsi Tudományi Egyetem művészeti karának festőszakos hallgatója kiállítása a Zsolnai Kulturális Negyed Kemence Galériájában nyílt meg, és november 10-ig megtekinthető. A Belső utca elnevezésű tárlatról bővebben a Pannon Televízió Pécsi Kör című műsorában értesülhetnek nézőink. Rövid hírekkel folytatjuk a híradót. A hónap elején ülésező Pécsi Horgász Egyesület elnöksége úgy határozott, hogy azonnali hatállyal módosítja a horgászati időt az éves területi jeggyel rendelkezők számára az üszögi tavon, akik számára 0-tól 24 órára módosult a hét mindennapjára, tájékoztatott az Egyesület. Mint hozzátették, a jövő évtől a napi jegyesek számára is mindennapos lesz a lehetőség, továbbá a horgászjegy.hu oldalon is elérhetőek lesznek a jegyek. Újra elviszik a szemetet a Pécsi Vince utcából. Fél év után megint behajtanak a Délkom kukás autói, így nem kell már gyalogolniuk a lakóknak az utca végén lévő ideiglenes szemetesekig. A közlekedés pedig egyirányú az Ágoston tér felől a Cserző közirányába. A Tetje utcán nem áll vissza az egyirányú forgalom, a jövőben is két irányba lehet rajta közlekedni. A régió irányát folytatjuk. Megalakult az új önkormányzati ciklus Tolna vármegyei Cigány Nemzetiségi Önkormányzata. Elnöknek Kovács Bélát választották meg egyhangúan. Elnök helyettesnek Berki Attilát szavazták meg a képviselők. Alakuló ülést tartott a Tolna vármegyei Cigány Nemzetiségi Önkormányzat. Elnököt és elnök helyettest választottak a nap során. És innentől kezdve kezdődik a munka. Mindent megteszünk, hogy a Tolna megyei cigányokat felzárkóztatjuk, gyerekeket tanítsuk, tehát ami ezzel jár, a munkákat fogjuk lelkiismerettel sem végezni. Kovács Béla, az újdonsült elnök számolt be arról, hogy mik a terveik a jövőre nézve. Elsődlegesen a gyerekek tanítása, tisztán járása az iskolába, és a kultúránkat, a kulturális dolgainkat fejlesszük. A romák közötti együttműködést is fontosnak tartják. És mindent megteszünk annak érdekében, hogy mindenki álljon úgy a dolgokat, hogy integrálni tudjuk a romákat, cigánytelepekről a szemetet, takarítást. Arra ösztönözzük őket, hogy minden ilyen dolgot meg tudjunk oldani. Az önkormányzat a roma összetartozást is szeretné erősíteni a jövőben. Tánctér karöltve sokszínű Tolna. Táncgála a Szekszárdi Babits Mihály Kulturális Központban a Nemzeti Táncszínház szervezésében. Az 1100 éve Európában, 20 éve az Unióban országos programsorozat részeként számos táncegyüttes előadását tekintette meg a közönség. A szekszárdi születi napok még csak alig 2 hete ért véget, már is ismét a tánccsoportoké volt a főszerep, a Tánctér karöltve sokszínű Tolna elnevezésű rendezvényem. A műsorban Tolna vármegye népcsoportjainak színes kavalkádja jelent meg. Ez egy csodálatos lehetőség, hiszen számos megye, vármegye központban az ott dolgozó tánc szervezetekkel, táncos vezetőkkel kapcsolódunk össze, így például itt Szekszárdon. Thank you.
Matokné Kapási Julianna úgy fogalmazott, a tolnai népcsoportok hagyományőrző tevékenysége példaértékű. Azt gondolom, hogy aki ezt a táncgálát látja ma este, megismerheti egy kicsit megyénket, és megismerheti az itt élő emberek mentalitását, de legfőképpen azt az örökséget, amit a régiek hagytak ránk, és ez mondhatom azt, hogy a szellemi kulturális örökségnek egy része a népzene, a néptánc, a népdal, az itt ma este megjelenik. A szekszárdi gyakorló iskola táncművészeti tagozata modern koreográfiával készült. A rossz idő sem tántorította el a buzsákiakat, hogy évtizedes hagyományra visszatekintő szüreti felvonulásukat megtartsák. A felvonulást követően számos kulturális műsor és gasztronómiai különlegességek várták a településre érkezőket. Szekéren, traktoron, lovaskocsival, kamionnal, munkagéppel is felvonultak a buzsákiak a hagyományos szüreti felvonuláson. Most is több mint 100-an vonultak végig a település utcáin, annak ellenére, hogy nem sokkal előtte kiadós eső áztatta a települést. A község vezetője szerint, akik felvonultak, mint hősök. Hősnek azért, mert a nagy eső után merték vállalni a felvonulást, márték vállalni azt, hogy eljönnek az eső ellenére, de szerencsém volt, mert az eső kihagyott bennünket. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy mindenki rendes ember, mindenki hisz Istenbe, és mindenki meggyőződéssel volt arról, hogy ma délután itt jó idő lesz. A buzsáki felvonulás évtizedek óta nagy hagyománnyal bír a községben, így nem csoda, hogy a környező településekről is szívesen ellátogatnak az érdeklődők. Buzsákba élmény eljönni, úgyhogy bízom benne, hogy akik itt vannak, azok megerősítik ezt, hogy valóban jó itt lenni Buzsákban, egy kicsit hazajövünk, itt megtaláljuk azt, amit keresünk. Örömet, boldogságot, barátságot, jóisten szeretetét, rengeteg ételt, italt, és sok-sok örömet kívánok mai napra, ebből mindenből egy-egy szatyorral, vagy egy-egy puttonnyal, ha úgy tetszik, hiszen születért ülünk ma, úgyhogy nagyon jó szórakozást és képviselet idézve sok-sok mosolyt kívánok a mai napra. Az elmúlt években rendszeres vendége a rendezvényeknek Buzsák horvát testvértelepülése is, akikkel jó kapcsolatot ápolnak. Buzsák és Veliki Györgyevád települések közötti baráti kapcsolat immárom 15 éves, és minden alkalommal örülünk, hogy részt vehetünk az eseményeken, az egyik-másik fél által szervezett eseményeken, ami a jövőben is így lesz, és tovább folytatjuk ezt a barátságot. A nap folyamán a helyi és környékbeli művészeti együttesek, neves fellépők szórakoztatták a nagy érdeműt. Gyere, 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 drága cimborám, gyorsan még a zaj, látod, összeroppanok már. Kiradunk végén Baranyai témáig még egyszer, röviden. Több milliós hasznot hoztak a hamis programok, vádat emeltek a pécsi autószerelő ellen. Filmipar, kesztyűgyártás, orgonaépítés, látogatása a kreatív ipar kulisszái mögött Pécsen. 20 éves a Pécs Baranyai Hospice Alapítvány, az Orvosi Egyetem aulájában ünnepeltek. Belső utca, bérházak, kockaházak, festőszakos hallgató kiállítása a Kemence Bolíviában. Csütörtökön az ország nagy részén sok napsütésre van kilátás, majd a délutáni órákban a Dunántúlra hidegfront és csapadék érkezik, esőzáporok, néhol zivatarok formájában. Sokfelé erős, helyenként viharos lesz a déli-délnyugati szél, majd este a Dunántúlon északira, északnyugatira fordul a légmozgás iránya. A csúcshőmérséklet 20 és 23 fok között alakul. Friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk, mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Thank you.